Sziasztok! Pataki Dani vagyok a Progmastertől, és itt van velem Bogári Szilvia kolléginám. Sziasztok! Azért vagyunk itt, hogy megmutassuk nektek, hogy miről szól a tesztelés, mit csinál egy tesztelő, illetve hogyan viszonyulnak a fejlesztőkhöz a mai modern IT világában. Picit beszélünk azért az automata tesztelésről is, a manuális tesztelésről is, szóval lesz itt ma minden. Viszont egyébként mielőtt belevágnánk, Dani, meg tudnád mondani, hogy mi ez a sok gumikacsa itt? Igen, hogyha valaki már találkozott a Progmasterrel, akkor tapasztalhatta, hogy nekünk az egérke a jelünk, akkor miért van velünk ennyi kacsa? Egyszerűen azért, mert a gumikacsa az IT-nak az egyik jelképe lett a mai világra, ugyanis előfordul a fejlesztőkkel, hogy valami hibát csinálnak a programjukba, nem tudják kijavítani, és oda hívják a kollégát, hogy figyelj már, Szilvi, gyere, segítsen nekem a problémában. De mivel ő nem tudja, hogy én mind dolgozok, ezért elkezdem neki az elejéről szépen felvezetni, hogy ez a program ezt csinálja, ez azt csinálja, és miközben magyarázok, rájövök, hogy az ott nagyon nem azt csinálja, mint amit kéne, hogy csináljon, mint amiről éppen beszélek, ezért gyorsan kijavítom, amit odaírtam véletlenül, lefuttatom, működik minden, megköszönöm a Szilvinek a segítségét, meg így vakarja a fejet, hogy ő nem csinált semmit, köszöni szépen, vagy akkor nagyon szívesen. És erre bizonyos cégek kitalálták, hogy akkor adnak a fejlesztőknek egy-egy nagy gumikacsát, és hogyha elakadnak így a program debuggolása közben, akkor csak fogják a kacsát, és neki felvázolják a problémát, mint hogyha egy másik fejlesztő lenne, és sok esetben megoldja a problémát. És innen elterjedt ez a rubber duck debugging kifejezés, a gumikacsa debuggolás, és ma már nem csak a fejlesztők használják, hanem a tesztelők is, és gyakorlatilag az IT-nak az egyik hát mondjuk úgy, hogy nem hivatalos jelképe lett a gumikacsa. Ezért is vagyunk itt, és mivel tesztelésről beszélünk, ezért van velünk Sherlock Holmes és Dr. Watson. A tesztelőkről ugye ezt tudják az emberek, hogy keresik a hibákat, nézik azt, hogy hol nem működik jól egy program, amit egy kicsit szeretnék árnyalni, mert a tesztelőnek nem az a dolga, hogy hibát keressen, nem arról szól, hogy a fejlesztőknek a hibáit tárja fel, és nem azt keresi, hogy hol rontották el a dolgot, hanem a tesztelő az minőségellenőriz. Ő nem azért van, hogy valaki munkáját fikázza, hanem azért, hogy a közös munkát jobbá tegye. Hogy megtalálja azokat a dolgokat, amiket a megrendelő a dokumentációban egyértelműen meghatározott, és nem úgy lett lefejlesztve. Hogy az ilyen problémákat, a hibákat ki tudjuk kerülni, és ezáltal a közös produktum jobb legyen. Nagyon sokan úgy gondolják, hogy a tesztelő, vagy nagyon sok fejlesztő úgy gondolja, hogy a tesztelő az ellensége, hiszen az én hibáimat keresi, és azt, amit én rontottam el, és ezzel személyes ellenségemmé válik. És ezért nagyon fontos mind a fejlesztők, mind a tesztelők oldaláról, hogy tisztában legyünk vele, hogy nem. A tesztelő nem hibákat keres, hanem minőséget ellenőriz. A csapat tagja, és azért van, hogy egy közös késztermékünk sokkal jobb legyen, sokkal minőségibb legyen. Amúgy is a manapság a tesztelők és a fejlesztők agilis csapatokban dolgoznak, konkrétan együtt alkotnak egy csapatot, és ugye egy csónakban neveznek végig, mert elköteleződnek bizonyos munkák mellett, azokat lefejlesztik, letesztelik, és gyakorlatilag közös érdekük az, hogy jó produktum menjen ki a production környezetben. Ugye a tesztelőknek is itt van a nagyon fontos szerepe, a minőségellenőrzési szerepe, hogy igazándiból a production környezetben ne kerüljön ki problémás kód, mert annál nagyobb ciki nincsen, hogyha ott derül ki, hogy valami nem oké. Tehát fontos leszögezni, ugye, hogy ők válvetve harcolnak azért, hogy megfelelő kód készüljön, az megfelelően le legyen tesztelve, és olyasmi kerüljön ki a megrendelőhöz, ami működőképes és okés. És éppen ezért nagyon fontos egy tesztelőnél, hogy a kommunikációja az jó legyen, hogy a soft skill-ekből, a beszédkészségekből is jó legyen. Ugyan van ennek egy írásos követelménye, hogy a hibákat hogyan adminisztráljuk le, ezt mindjárt nézzünk is rá példákat, de alapvetően a szóbeli kommunikáció is nagyon fontos, hiszen említettem korábban, hogy a fejlesztők nagyon gyakran túl büszkék a munkájukra, és tényleg személyes sértésnek veszik, hogyha abban hibákat keresünk. Ezért, hogyha nem jól kommunikálja le a tesztelő a fejlesztő részére, akkor abban se személyes sértődések tudnak lenni. Ezért nagyon fontos, hogy ne úgy álljunk oda, hogy hát ezt elrontottad, és ez milyen rossz, és ennyi-bennyi, hanem inkább építő jelleggel, hogyan tudnánk közösen ezt jobbá tenni. Ezért a kommunikációban fontos, hogy benne legyen az, hogy hogyan tudunk ezen javítani, mit kéne máshogy csinálni. Ugyanakkor éppen azért, mivel a fejlesztő nagyon sokszor túl büszke a munkájára, hogyha nem egyértelműen mondjuk meg neki, hogy mi a probléma, akkor nem fogja észrevenni, hogy probléma van. Teljesen hétköznapi példával élve, az, hogy én tök kövér vagyok,
azt hogyan tudnánk egy ilyen módon elmondani nekem, hogy egyértelműen benne legyen a probléma, de mégis építő jellegű legyen, hogyha például valaki odafordul hozzám és azt mondja, hogy Dani, túlsúlyos vagy, és ezen lehetne segíteni egészségesebb étrenddel, van egy csomó receptem, segítsek-e neked, az egy tök jó dolog, mert egyértelműen benne van a baj, hogyha én eddig nem tudatosodott bennem, hogy kövér vagyok, akkor most már tudni fogom, és egyből az van, hogy látom, hogy nem bántó jelleggel mondod, hanem segítőkésen. De hogyha csak odajössz, hogy Dani, kövér vagy, kisipoltam saját magam, akkor az nagyon meg fogok bántódni rajta, vagy meg fogok sértődni, hogyha pedig csak annyit mondasz, hogy mi lenne, hogy kocognánk együtt, abban nem fogom tudni azt, hogy problémám az, hogy túlsúlyos vagyok, viszont nem szeretek futni, úgyhogy nem fogok elmenni futni, köszönöm szépen. Szóval ezért nagyon fontos a tesztelőnél a kommunikáció. Meg kell találni azt a határt, ahol a fejlesztőket is rá tudja venni, hogy könnyen csapattagként tekintsenek rá, és tudjanak jól haladni, de egyértelműen meg legyenek húzva azok a határok, ahol a hibák megtalálhatóak, amiket ki kell javítani, ami nem egyezik meg a dokumentációval és a megrendelő elvárásával. Nem nagyon szeretnék általánosítani, de a fejlesztő, amikor kész van egy fejlesztés, egy feature lefejlesztésével, akkor hajlamos hátradőlni. Megcsinálta a kis teszteseteit, nyilván elnéző volt magával szemben, mert olyan teszteseteket futtatott végig, ami biztos, hogy átmegy, tisztában van vele, és akkor jön a tesztelő, aki sokkal több tesztesetet ismer, mint a fejlesztő, és akkor megkínálja szépen a kis szoftvert egy-két beveneti adattal, ami utána galibát okoz, és akkor a fejlesztőnek rá kell jönnie, hogy ezzel még nem végzett ezzel a feladattal. Nyilván ez nem szokott neki jól esni, de ugye hozzátartozik a munkafolyamathoz az, hogy minden oldalról meg kell nézni, hogy megfelelően működik-e az adott szoftver. Tesztelőnek nagyon meg kell találni azt a pontot, ahogy a felhasználó gondolkodik. Az egyik kedvenc viccem is ide. Vagy nem gondolkodik. Vagy ahogy nem gondolkodik, igen, pontosan. Az egyik kedvenc viccem is ezt nagyon szépen bemutatja, hogy a fejlesztő megcsinálja a bárt, a tesztelő leteszteli, bemegy a bárba, rendel egy üveg sört, rendel 5 üveg sört, rendel -1 üveg sört, rendel 0 üveg sört, rendel végtelen mennyiségű sört, rendel egy gekkót, minden tökéletesen működik, a tesztelés kész, megnyit a bár, bejön a felhasználó, megkérdezi, hol van a mosdó, és felrobban az egész bár. Nagyjából ilyen egyébként a tesztelőnek a munkája is, hogy minden eshetőségre fel kell készülnie, hiszen tudjuk, hogy nagyon sokféle ember van, és mindenki máshogy gondolkodik. Na de hogyha egy ilyen hibát talál a tesztelő, akkor az hogyan tudja úgy egyértelműen lekommunikálni, leadminisztrálni, hogy ez később is visszakövethető legyen, hogy megtörtént? Nézzünk meg egy ilyen tesztjegyzőkönyvet. Szóval a tesztelők nem csak szóban szólnak a fejlesztőknek, hanem le kell adminisztrálni is a hibákat. Itt egy próbafeladatot, illetve egy tesztjegyzőkönyvnek a példa sablonját látjátok. Ebben szerepel szépen az, hogy milyen dátum, tehát hogy mikor történt az adott ellenőrzés, ki készítette, ki ellenőrizte a teszteket, van benne egy tartalomjegyzék, de az igazából a lényeg az itt kicsit lejjebb látható, ahol egyrészt rögzítve van az, hogy milyen verziót a weboldalnak vagy az adott applikációnak, melyik verzióját teszteltük éppen, illetve kicsit lejjebb látszódnak azok is, hogy konkrétan milyen teszt eseteket ellenőriztünk. Itt látszik, hogy a leírásnál mindig le van írva a konkrét feladat, a konkrét funkció, az, hogy mit, hogyan ellenőriztünk. A megfelelt-e oszlopban látszódnak a pipáknál, hogy igen, ezekkel a tesztekkel látszik, hogy minden tök jól lefutott, minden jól működik, a funkció úgy van, ahogy ennek lennie kell. Viszont ahol valami hibát látunk, akkor egyrészt itt csak annyit látunk, hogy egy X szerepel ebben az oszlopban, és a következő oszlopban a hiba oka leadott hibaszámnál itt már csak egy ilyen H4-et, H2-t, vagy valamilyen azonosítót látunk. Ezek valójában egyébként egy linkek egy feladatkövető rendszerre. Ezt mindjárt meg fogjuk nézni közösen ezt is, hogy az hogy néz ki. Tehát gyakorlatilag itt az adminisztrációnál látszik, hogy az adott funkciónál valamilyen hiba keletkezett, ami le lett adminisztrálva sokkal részletesebben később. Ez azért nagyon fontos, hogy a tesztjegyzőkönyvben szerepeljen, hiszen hogyha megjelenik egy újabb frissítése az oldalnak, és ezeket a funkciókat mi leteszteltük, és tök jól működnek, vagy látjuk, hogy a hibák alapján ezek ki lettek javítva, és később a programnak egy újabb funkciója, vagy egy újabb frissítése jelenik meg, kitesszük az élő környezetre, és ott már látszódik, hogy nem működik ez a funkció, akkor vissza tudunk nézni a tesztjegyzőkönyvben, hogy korábbi állapotokban, korábbi verziókban ez már le lett tesztelve és ki lett javítva, tehát a hiba nem az eredeti funkcióban van, hanem az új frissítés elrontott valamit egy korábbi funkciónál, és ezzel a tesztelő is tudja gyakorlatilag bevédeni magát, és hogy én ezt leellenőriztem, ez jól működött, és a fejlesztőknek is meg van könnyítve a munkája, hiszen tudják, hogy az előző frissítés óta melyik fájlokban történtek módosítások, könnyebben meg tudják találni a hibának a forrását, hogy mi változott, miért lehet az, hogy egy korábban működő funkció el lett rontva.
És itt látszik a teszt jegyzőkönyvben, hogy minden egyes tesztesetről, akár sikeresen lefutott a teszt, akár sikertelenül, minden le van adminisztrálva, és ennek köszönhetően hosszú távon is visszakövethetővé válik az egész feladat, a tesztelés is, illetve maga a fejlesztési folyamat is. Na de mégis mire utalnak itt ezek a kis linkek, meg ez a feladat követő rendszer, amit az előbb említettem, ez mégis mit jelenthet? Ez egy, látható itt most megosztottam, vagy éppen mutatok nektek, egy Jira nevezetű felületet. Ez egy olyan felület, ahol a fejlesztők és a tesztelők közösen tudnak dolgozni, adott funkciókról tudnak egy-egy ilyen ticketet, egy-egy jegyet, egy-egy user storyt létrehozni, és erre, hogyha rákattintunk, akkor látszódnak benne részletesen le vannak írva a feladatok, hogy ez a feladat, ez arról szól, hogy ez a funkció valósuljon meg az oldalon, ezeknek a feltételeknek kell teljesülnie, és így tovább, tehát gyakorlatilag minden, ami a feladat megvalósításához szükséges. Látszik, hogy táblázatban vannak szedve ezek a dolgok, van egy to-do oszlop, itt vannak azok a funkciók, amivel még nem foglalkozott senki. Van egy in progress oszlop, itt látható, hogy mik azok a funkciók, amikkel már elkezdtek dolgozni a fejlesztők, de még nincs kész. Van egy in test oszlop, itt vannak azok a funkciók, amiket már megcsináltak a fejlesztők, és jelenleg a tesztelőknél van a labda, hogy ellenőrizzék, és van egy done oszlop, ahol pedig azok a funkciók vannak, amik teljesen elkészültek, és már le is vannak tesztelve. És ezzel nyomon lehet követni, hogy melyik funkció éppen hol tart a folyamatban, hogyha a tesztelő lát valami hibát az adott funkciónál, hogyha ez egy egyszerűbb, kisebb hiba, akkor lehet, hogy itt fog hozzáírni egy újabb commitot, egy megjegyzést, és egyszerűen csak vissza fogja húzni az in progress részbe. Erről szól a fejlesztőknek is, ugye leadminisztrálja a tesztjegyzőkönyvben is, meg szól nekik valamilyen formában, hogy tudjanak róla, és akkor ezt ki tudják javítani a fejlesztők. Abban az esetben, hogy ennél sokkal nagyobb volumenű a probléma, akkor lehet, hogy nem csak egy egyszerű commitot fognak ide csinálni, hanem létrehoznak rá egy külön hibajegyet, amit felvezetnek, és ezt a tesztelők, illetve a fejlesztők meg fogják nézni, átgondolják, hogy ezzel kell foglalkozni, érdemesen meg lehet csinálni könnyen, és akkor ki fogják javítani, és az ezen a feladat követő rendszeren ugyanúgy látszódni fog, és ugyanúgy szépen meg lesz valósítva. Azt hiszem, hogy itt nagyon fontos elmondani, hogy ezeket a hibákat, feltárt hibákat, ezeket priorizálni szokták a tesztelők. Tehát ugye vannak olyanok, amiket sürgősen meg kell oldani a fejlesztőnek, ilyenek lehetnek ilyen feltárt biztonsági rések, tehát hogyha vagy az adatbázisban olyan módon juthat be problémás adat, vagy onnan kerülhet ki problémás adat, akkor arról a fejlesztőknek azonnal kell gondoskodni, hogy kijavítsák, illetve lehetnek olyan jellegű hibák, amik mondjuk nem éppen szolgálják a felhasználói élményt, mondjuk egy gombnak nem jó a színe, esetleg színtévesztők, színvakok rosszul látják azt az oldalt. Nyilván azok nem a legnagyobb prioritású hibák, viszont azokat is ki kell javítani. Tehát sok oldalról fogják mindig a tesztelők megnézni ezeket az alkalmazásokat, és sokfajta bug ticket születhet. Illetve amit a Dani mondott, hogy lehet, hogy valamit csak kommentként jeleznek. Egyébként még az jutott eszembe, Dani, hogy nagyon fontos az, hogy ugye mivel agilis csapatokban szoktak a tesztelők is dolgozni, napi ilyen daily stand-upokat szoktak a agilis ceremóniaként tartani a fejlesztőkkel együtt, ahol általában a nap elején, egy maximum negyed órában a csapat megbeszéli azt, hogy ki mivel foglalkozott, mivel fog foglalkozni, esetleg hol van elakadás, és akkor itt mindig folyamatában rá tudnak világítani azokra a dolgokra is, hogyha van valami azonnali megoldandó probléma, esetleg ezt a tesztelők felvetik, akkor a fejlesztők is tudják, hogy a következő időszakban mivel kell foglalkozniuk. Beszélgessünk egy picit az automata tesztelésről és a manuális tesztelésről, mert ugye a mi képzéseink mind a kettőt kínálják egyben. 2 az egyben képzésünk van. Igen, ugye eddig leginkább ugye a manuális tesztelésnek a metodikájáról volt szó. A manuális tesztelésnek ténylegesen az a célja, hogy egy új funkciónál teljes körűen meg tudjuk nézni azt, hogy a felhasználók által felmerülő ötletek, lehetőségek mennyire vannak lefedve, mennyire vannak megvalósítva a programban ezeknek a kiküszöbölése. Ez egy nagyon kerek körmondat lett, és nem vagyok benne biztos, hogy nyelvtanilag jó volt, de értitek a lényeget. Szóval a manuális tesztelés tényleg arról szól, hogy leülök, megnézem a programot, és mindent a dokumentáció alapján ellenőrzök, hogy jól működik-e, és mivel manuálisan nyomkodom végig ilyenkor a weboldalt, ezért egy csomó olyan dologra
fel tudom hívni a fejlesztők figyelmét, amire egyébként a dokumentáció nem terjed ki. Például tök jó, hogy meg lett csinálva így a felület, de nem annyira látszik az a gomb, és a felhasználók nem biztos, hogy észre fogják venni. Vagy sokkal valószínűbb, hogy egy másik gombra fognak kattintani az elhelyezések kapcsán. És a tesztelő ezeket jelezni fogja. Ezek nem feltétlenül hibák, hiszen a dokumentációban, ha nincsenek egyértelműen kiírva, akkor nem számítanak hibának, de mégiscsak segítheti a minőségét az oldalnak, és ezekről szólni fognak a fejlesztőknek. Például azért, ahol e-mail címet kér mondjuk az oldal, ott azért e-mail címet fogadjon el, tehát ne egy URL-t, ne egy akármit, úgyhogy... Igen, és a tesztelők azok megtanulják azt a metodikát, azt a gondolkodásmódot, hogy fel tudják térképezni azokat a szélsőséges eseteket, amire a fejlesztő nem feltétlenül gondol, amiket mindenképpen le kell ellenőrizni, aminek jól kell működnie az oldalon. Ezért manuálisan le fogunk tesztelni újabb és újabb funkciókat. Miért fontos mégis az, hogy ezekről az esetekről készüljenek automatizált tesztek? Mik azok az automatizált tesztek? Az automatizációs tesztelő az valójában kicsit programozó, hiszen programot ír. Olyan programot ír, ami egy másik programot ellenőriz és tesztel. És gondoljunk bele, hogy mennyire problémás tud lenni, hogyha van egy weboldal, amin van 35 oldal, és én ezt manuálisan letesztelem mind a 35 oldalt, hogy jól működik, majd kijön egy frissítés, csinál egy 36. oldalt, és nem elég nekem azt az egy oldalt letesztelnem, mert bármikor történhetett olyan módosítás, ami valami korábbi funkciót elront, és manuálisan újra kéne tesztelnem az egész weboldalt, 35 oldal helyett 36-ot, tehát sokkal több munka lenne folyamatosan. Ezért nagyon fontosak ezek az automatizált tesztek, hiszen amit már manuálisan, logikailag felépítettünk, hogy miket kell letesztelni, milyen esetekre kell gondolni, azokra meg tudjuk írni ezeket az automatizált teszteket, és onnantól kezdve, amikor a programnak egy új funkciója jelenik meg, elég lefuttatnom ezeket a teszteket, és tudom ellenőrizni azt, hogy ami eddig működött, az nem lett elrontva. És elég az új funkciókat ellenőriznem manuálisan, és azokra írnom automatizált teszteket. Tehát igazából ez egy nagyon fontos különbség a manuális és az automatizációs tesztelő között, hogy az egyik az ténylegesen emberi gondolkodással, egérrel végignyomkodja a weboldalt, ellenőriz minden adatot emberileg, és amikor ezeket már felépítette, hogy miket kell ellenőrizni az adott weboldalban, hol lehetnek buktatók, akkor az automatizációs tesztelő megírja a programot arra, hogy ezt később ne kelljen egyesével végignyomkodni, hanem könnyen, gyorsan ellenőrizhető legyen. Gyakorlatilag az automatizációs tesztelő az félúton van a tesztelő és a fejlesztő között, hiszen már kell tudnia programoznia, de teljesen tisztában kell lennie a tesztelői mentalitással azzal, hogy mit kell ellenőrizni, mi a célja, hogyan építse föl ezt az egészet. Egyébként itt a mi képzésünkön Python-t fogtok ehhez tanulni, Seleniumot fogtok használni, és hát már a képzés elejétől elkezdtek ismerkedni a Pythonnal, hogy ne egyszerre zúdítsuk rátok a sok Python tudást, és hát ha kedvet kaptok utána a fejlesztéshez is konkrétan, szerintem benne van a pakliban. És egyébként még egy gondolat a Seleniumról, hogy ezek az automatizált tesztelési eszközök, ezek úgy működnek, úgy kell elképzelni, hogy mint hogy egy ilyen távirányító lenne a böngészőhöz, és aminek a segítségével gyakorlatilag megnyitjuk a böngészőt, elnavigálunk egy oldalra, megnyomkodunk gombokat, beleírunk egy input mezőbe, leklikkelünk valamit, és mint a tesztelési eseteknél, hogy valamilyen összehasonlítást fogunk a végén végezni, tehát ellenőrizzük, hogy ez a kimenet jött-e a teszt esetünkből, mint amire számítottunk, és igazándiból ezt újra és újra le fogjuk tudni futtatni a Python kódunknak a segítségével, tehát nem kell újra és újra végig nyomogatni ezeket az oldalakat. Tehát ezt szépen össze tudjuk majd a kódunkat kötni a böngészővel. Úgyhogy ez egy nagyon hasznos kis cucc, és nagyon megkönnyíti az életünket. És egyébként még a manuális tesztelés kapcsán az jutott az eszembe, hogy nem tudom te, hogy vagy vele, de én menekülök azokra az oldalakról, amik használhatatlanok. Tehát lehet, hogy minden jól működik rajta, de nem a megszokott helyen vannak azok a gombok, ahol általában látni szoktam, vagy meg szoktam találni, keresni kell a beloginolási lehetőséget, nagyon apró betűsek a dolgok, stb. Tehát egy számos olyan dolog van, ami esetleg nem felhasználóbarát egy weboldalon. Ezek nem feltétlenül hibák, de például a tesztelők valószínűleg ilyenkor is javaslatot fognak tenni a fejlesztők részére, hogy figyeljetek,
megfelelően megoldottátok a feladatot, de igazándiból nem jó azon az oldalon lenni, tehát ezzel valamit kellene csinálni. Tehát, hogy azért ilyen szerepe is van a tesztelőknek. Igen, és elő tud fordulni az, hogy a fejlesztő egyébként is nagyon rosszul csinál dolgokat, és a tesztelők meg nem néznek rá. Nézzünk is meg közösen egy ilyen elég ijesztő és zavaró weboldalt. Na hát az a hírhedt userinterface.com határozottan ijesztő, már ránézésre is nagyon zavaró. Nézzek a színeid, Dani. Úristen, nem mondom, hogy hány ingem lett tőle, de azért na. A határozottan nem jók ezek a színek, mert egymástól nem ütnek el eléggé, és hogyha valaki szintévesztő, akkor eleve félreértelmezhető lehet a dolog. És hogyha ránézünk arra, hogy a nagy zöld gomb, amivel szeretném elindítani az oldalt, az azt írja, hogy no, és rákattintok, nem történik semmi, akkor már látni fogom, hogy miért lesz ez egy nagyon frusztráló weboldal. Hát látod, itt jönnek be a felhasználói szokások tulajdonképpen, hogy a zöldet általában megszoktuk, hogy ez valami elfogadást jelent, Igen. vagy okézást, és itt pedig rajta van, hogy no. Igen, egyébként a weboldal nagyon egyszerű olyan szempontból, hogy annyi a cél, hogy minél kevesebb idő alatt regisztráljunk az oldalra, de már a belépés nem egyszerű, hiszen látjuk, hogy oké, rendben nem működik a nagy zöld gomb, de alatta a leírásnál a klik az alá van húzva, mintha kattintható lenne, de nem kattintható. A next page ki van emelve világos színnel, mint hogyha egy link lenne, de nem kattintható. Se a go nem működik, csak a here, hogyha rákattintok, akkor ugyanúgy kurzor marad a kurzor, az egér, tehát nem látom belőle azt, hogy ez egy link lenne, de látszik, hogy a bal alsó sarokban megjelenik a link, úgyhogy ha rákattintok, akkor már be tudok lépni, egyből elindul a számláló, megjelenik a cookie tájékoztató, hogy úristen, használsütit az oldal, kitakarja az egészet, és a nagy zöld gomb, hogyha rányomok a yes-re, akkor ez azért lesz probléma, mert a kérdés úgy szól, hogy az oldal használsütiket, ez probléma-e neked? Ha ezt kattintok, akkor nem történik semmi. A not really no, az szépen eltünteti ezt a dolgot. Oké, rendben. A regisztráció következő része, hogy kell jelszót, meg e-mail címet beállítanom, de egyrészt itt, ahogy váltakoznak ezek a számok, most akkor döntsem el, hogy hányadik oldalon tartok ebből az egész kitöltendő felületből. Ráadásul itt van ez a How we can help rész, ami kitakarja az egésznek a részét, vagy itt a monitornak egy jó nagy részét. Ha beleírok egy kérdést, hogy hello, help me, és rákattintok a send gombra, akkor látni fogom, hogy egyrészt, amit beírtam, nem az van beírva, mert hypothesis me, valamit átírta azt, amit beleírtam. És a send gomb, az send to bottom, tehát valójában nem küldi el az üzenetet, csak leküldi a monitor aljára. Csodálatos. Közben felugrat nekem ez az időzítő, hogy figyelj már egy perce, itt vagy az oldalon. Nem baj, ott van, zárd be azzal a kis X-el. A kis X-el. Ja, igen, hogy ez a kis X, ami valójában nem egy X, hanem kinagyítja az egészet, nagyon jó. A nagy zöld lock gomb az megint csak nem zárja be az oldalt, viszont itt a bal alsó sarokban ez a kis picike close, ez bezárja. Hú, ez már kezd nagyon frusztráló lenni nekem felhasználói oldalról, ezt nem tesztelték le jól a tesztelők, és a fejlesztők is hülyeséget csináltak. Hogyha a jelszót beírom, vagy belekattintok a rubrikába, akkor nem tűnik el a placeholder. Egyesről ki kell törölnöm a choose password szöveget, Remek. és hogyha kitöröltem, akkor újra megjelenik a choose password. Most már mint placeholder. Hát akkor írok egy jelszót, az legyen mondjuk a hello. Oké. E-mail cím, ott megint felugrott a segítségkérő ablak, tök jó. Az e-mail címnél beírom az e-mail címemet, mondjuk legyen, jaj, ez a felugró ablak, ez de roppant zavaró. Beírom, hogy hello, kukac, domain, akkor az legyen mondjuk Progmasters. És nem mondod, hogy legördülőből kell kiválasztani a végét. Igen. És itt az othernél nem csak, hogy .org.co.net, hanem még ilyenek is vannak, hogy .jpg. Remek. Ami ugye annyira nem megszokott weboldalak esetében, de legyen, oké. Aztán azt mondja, hogy be van pipálva, hogy I do not accept the terms and conditions, ami ugye egy duplás tagadás gyakorlatilag. Most azt mondom hogy be van pipálva, hogy én nem fogadom el. Tehát ha belekattintok és kiveszem a pipát, akkor fogadom el. Fun fact, törvényileg egyébként ez egy teljesen jó megoldás, hiszen úgy van a Terms and Conditions, hogy a felhasználónak manuálisan kell interaktálnia vele azzal, hogy elfogadja, tehát nem lehet bepipálva lennie alapból annak, hogy elfogadom, de azzal, hogy a nem fogadom el van bepipálva és kiveszem a pipát, törvényileg már jó, csak felhasználói oldalról ez nagyon zavaró. Szóval, hogy itt vannak ezek az üzenetek, hogy a jelszónak minek kell megfelelnie. Lehet benne Cyril betű. Your password can have at least one Cyrillic karakter. Úristen, oké. De a jelszónak legalább 10 karakterből kell állnia. A hello az ugye 5 betű, úgyhogy még 1, 2, 3, 4, 5-öt hozzá fogom írni.
aztán megjelent pirossal, hogy your password is not unsafe. Akkor ez azt jelenti, hogy ez most így jó, ugye? Igen. Jó, oké. De ha már azt mondtam, hogy elfogadom a Terms and Conditions-t, akkor nézzük már meg, hogy mi ez a Terms and Conditions. Ó, nagyon nagy, nem tudom bezárni, hanem csak kinagyítani. Nincsen benne a cégnév, hanem csak itt van az Insert Company or Website Name. Nem tudok az Accept-re kattintani, valószínűleg le kell görgetnem az aljáig, hogy rá tudjak kattintani. Egyszer már ebbe belefutottál, én úgy emlékszem. Ebbe belefutottam, és ha most látjátok, hogy milyen lassan tudom, megint a felugróbbak. Itt, ahogy a görgetem, nagyon-nagyon lassan görög, pedig ezerrel görgetem, nem működik az, hogy tényleg lehúzom a csúszkát az aljára, szóval ezzel most itt tudok lenni még perceket, mire legörgetek az aljára és elfogadom, úgyhogy én azt mondom, hogy így én ehhez lusta vagyok, úgyhogy innentől hagyom nektek, hogy ti ismerkedjetek fel meg a honlapnak a maradékjával, a maradék 3 oldalt próbáljátok meg kitölteni, és próbáljátok rá regisztrálni, mert én feladtam. Akár küldjétek el nekünk, hogy mennyi idő alatt sikerült. Igen, küldjetek el, mert hogyha ha valaki nagyon gyors, akkor azt így meg fogjuk tapsolni, és emeljük a kalapunkat neki. Nem nyer vele semmit, de legalább mi örülni fogunk neki, és neked is sikerélmény lesz. Úgyhogy ezt szerettük volna megmutatni, hogy mégis milyen eredményei lehetnek annak, hogyha a fejlesztők rossz dolgot csinálnak, és nincs mögöttük tesztelő, aki rájuk szólna. Nevezzük nevén, trehány. Igen, ez egy trehány munka konkrétan, amit a tesztelők nem ellenőriztek. És megint a felugró ablak, kész, elegem van. Bezárom ezt az egész oldalt mindjárt. Jó, sok szerencsét nektek! Szóval, ha szeretnél részese lenni ennek a védelmi haderőnek, ami megvédi az internetet a user interface-hez hasonló borzadványoktól, akkor jelentkezz a tesztelői képzésünkre. Ezen a tesztelői képzésen megtanulod a manuális tesztelés részleteit is, az automatizációs tesztelés részleteit is, illetve a végzetteink arról számolnak be, hogy mivel a képzés elég komoly informatikai alapokat nyújt, nem csak a teszteléssel foglalkoztok, hanem az SQL adatbázisokkal is megismerkedtek, a különböző operációs rendszerekkel, a terminállal és nagyon sok egyéb hasznos eszközzel, ezáltal nem csak tesztelőként, hanem akár projektmenedzserként is, vagy üzleti elemzőként is nagyon könnyen el tudnak helyezkedni. De aztán lehet, hogy valaki kedvet kap és fejlesztő lesz a végén. Igen, arra is volt példa. Úgyhogy egy nagyon átfogó képzésről van szó. Ráadásul, mivel a kommunikáció nagyon fontos, ezért a képzésünk már az elejétől tartalmazza az úgynevezett soft skill tréningeket is, ahol ilyen improvizatív játékokon, feladatokon keresztül megszokjátok azt, hogy hogyan lehet jól kommunikálni, hogyan lehet improvizálni, hogyha egy állásinterjún kaptok egy váratlan kérdést, akkor ne fagyjatok le, hanem hogyan lehet rá jól reagálni és jól kommunikálni. És ezeket a feladatokat szokták szeretni a résztvevők, hiszen nagyon... Én szerettem mindig. Igen, nagyon játékos feladatokban vannak szépen elrejtve ezek az információk, úgyhogy tapasztalt kommunikációs és improvizációs trénereink segítenek már a képzés elejétől, hogy egy teljes körű képzést kapjatok, hiszen a Progmastersnek nem az a célja, hogy megtanuljatok egy szakmát, hanem hogy karriert tudjatok váltani, ami sokkal több annál, mint hogy a szakma részleteit megtudjátok. A soft skill tréningeken keresztül nagyon sokat segítünk nektek abban, hogy el tudjatok helyezkedni, és egy új, jobb élet váljon nektek elérhetővé. Úgyhogy, ha ez eddig felkeltette az érdeklődéseteket, de még egy kicsit billegtek, akkor gyertek el valamelyik ingyenes rendezvényünkre, hiszen tesztelői workshopot is szoktunk tartani, ahol ebben a videóban elhangzott információkat sokkal részletesebben, mélyebben átbeszélünk, de hogyha az irány érdekel, akkor fejlesztői képzésekre is szoktunk ilyen ingyenes workshopokat tartani. A Facebookunkon vagy a honlapunkon tudtok róla tájékozódni, hogy mikor lesz a következő ilyen ingyenes alkalom. Gyere el, nézd meg, próbáld ki magad! Ha pedig felkeltettük eléggé az érdeklődésedet, akkor a honlapon ott van minden részlet a képzéseinkről, hogyha pedig valamire nem találtok választ, akkor a honlapon van egy egyszerű érdekel gomb, amire kattintva egyrészt tudtok jelentkezni is a képzésre, másrészt pedig, hogyha van még kérdésetek, akkor tudtok rá választ kapni. Úgyhogy remélem, hogy felkeltettük az érdeklődéseteket, és hogy találkozni fogunk még vagy a képzésünkön, vagy valamelyik ingyenes rendezvényünkön. Köszönjük szépen a figyelmeteket, és további sok sikert kívánunk! Köszönjük, sziasztok! Sziasztok!